Sziasztok, Rákem 01 vagyok, és itt van velem MC 100. Sziasztok gyerekek! Üdvözlöm a nézőinket! Hát ez egy ilyen Survivor Line, már elkezdtük, de nem adoltunk semmit. Ugye? Mert nincs is bent semmi ilyesmi. 1.9-en játszunk, Survivor-t, és ameddig tudunk, túléljük. És végül persze vannak nekünk is ilyen céljaink, hogy juss el idáig. Mi el fogunk jutni az Ender Dragonig, remélhetőleg. Tényleg, annak hogy kell megcsinálni a ja, semmi. Jó, oda esélytelen, hogy eljutunk, igen. Nem, miért? Eljutni el tudunk, csak megölni esélytelen. Basszus! Anyás! Hát ez szép volt. Kösz. Jó. Jó, én azt hittem, hogy meghalok. Csemete? Itt van egy... Kellenek, hát én elültetem ide őket, csinálok én ma. Szia, malac! Hát hogy vagy? Ödön. Öld már meg, kell a hús. Levágtam. Tereljünk egy helyre. Ó, szén! Kivágom a fát, adjad! Á! Van fánk. Egyébként aki kérdezne, hogy mi a plugin neve, Nem mondjuk el. de Timber. Én Igen. eleve azt tettem be. Hát Mit? nem érdekelt, hogy működik-e vagy sem, de működik. Látszik? Szóval a Timber az mindenre. Minden. Letölt a szervernek az IP címét nem találhatjátok meg, azért mert nincs is, és semmi. IP címe... Nem hogy IP címe... Alma. Jé, virág. Visszamegyek a szép kis házacskámba, amit én énecske építettem. Szereztem fát. Áú, meghaltam. Úgy neked itt van spawn pointod, vagy mi? Van. Fából mit lehet csinálni? Csodálkozok, hogy nem tudok futni. Nincs húsom. Egy kaján. Fából mit lehet csinálni? Fát. Ne ilyen házba éljünk már. Vagy nézd, csináljunk egy ilyen házat. Itt lesz a ház, és itt lesz a bánya bejárata. Oké. Szelepokra, jó ötlet. Veszel a vasat. Vettem ki vasat. Megcsinálom a szelepeket. Mehetek polipokat ölni? Olyan kedvem van. Menjél! Olyan kedvem Menj van, polipokat hogy ölni. polipokat kell gyilkolásszak. Ilyen se volt még mi. Mentem polipokat gyilkolászni. Ennyi. Vettem Majd kettőt. lesznek Bedwars részek. Miben is fogunk játszani. Remélhetőleg Mi fog. meglepő a Bedwars-ot? Amit Kevin utál. Nem utálok. Annyira. Troll. Csinálok több ajánlatot is a házacskához. Tudod, hogy én itt leszek a tenger. Az komoly! Elvegyült a halba. Ez is komoly van. Elvegyült a halba. Az mi? Ez támad! Rossz kutya! Kicsi csikó. Van agyagom. Van agyagom. Van agyagunk. Nem tudom, oda miért fát teszek, mindegy. Kell fa? Nem. Van téglám. Hát szerintem ekkora ház elég lesz. Kell tégla? Nem kell tégla. Az én szobámba kell. Hát akkor rakjál. Nyilvánvalóan nem csak ketten fogunk survivorozni, csak ez itt az első rész, ahogy gondolhatjátok a címből. Hát ez olyan fura volt. Pip. Hát ez nagyon kemény. Na. Most kéne egy olyat, hogy fillezni.
Hát. Nem. Vágjuk ki gyorsan. Nem. Jó, hogy lehet? Na akkor mindjárt találkozunk. Na itt is vagyunk, készen lennénk Kösz. az alappal. Én megmentem bányászni. Itt van a gyémánt, úgyhogy azért rejtetted így el mi. Azt hitted, hogy nincs ásó mi. Anyád! Jó. Láttad? Jövök, de nekem ilyen lányos skinem van, mert nem tudod Minecraftról vagy semmi. Elkezdtem Ágyászni. bányászni. Jó van. Most kéne ez az X-ray, tudod? Hm. Vagy hogy mondják? Igen, úgy mondják, X-ray. Adjál már nekem szenet. Ott is van bánya. Nem Köszönöm. inkább fákjak én. De. Segíjesz. Itt van. Akkor mennyit adtál? Még van? Hát ott Az komoly, láttad te is? láttam. Ott van, úgy, oké. Oké. Te most dobálsz nekem fákját? Nem, mert befejeztem. Én még kaptam fákját. De itt is van egy bánya. Én itt nagyon keményen megcsináltam. Tudod, itt lenne középen a gyémánt, hogy ott nem ások. Ja. De befosnék. Mondjuk emlékszem, amikor múltkor Körbeásunk túlélőztünk. mindent, csak a gyémántot nem. Igen. Ó, hogy rohadjál meg! Mi van? Tudod, Segíjek? a kedvencem a Shooter. Segíjek? Segíjek neked? Nem jó, ott nincsen Shooter. Jó, ott nincsen Shooter. Grat? Mindjárt fejvök X-ray-el hallod, nem. Tök jó, most csináltam ezt a vascsákányt, de már mindjárt el fog törni. Nekem is. Segíjek babának. Elfogyott a sikám. Lehetőleg ne énekelj. Ó, szén. Hm. Szén. Te sem. Takarodj. Vas! De jó, hogy megütöttem magam. Van vasunk, nem vagyunk mi csórók. Annyira. Ott is van. Akkor Kent a találtam vas szenet mutatja is. nekem az utat. Elnézést. Nem bocsátunk meg. Hát ez ki lesz sípolva. Mi ez? Sípolva mondom, gyökérek. De mi az? Szén? Ó, Istenem. melyik? A szén. Lehet, hogy ne legyen ilyen beszólásod. Köszi. Bocsánat, ha nem fogtok látni. Fényes. Most el fog törni a vascsákányom. Urrá! Lazurit! Van lazuritom. Na, én ezt akkor is kiütöm. 10 milliárd lazuritom van. Az nem baj? Nekem aztán 8. Ott volt a vas, és nem tudom, jó van, tök mindegy, majd már el fog fogyni mindjárt a vascsákányom. Ott még volt fa. Ott még volt fa. Nekem nem is kell fákja. Gratulálok magamnak. Szóval itt van. Kell egy ilyen. Ja. Kéne egy. Leveszem a Skype-ot, hallod? Elfelejtettem levenni.
Anyukád! De szép a... Hogy lemente, vagy volt Hold jövetel. lemente, naplemente. Esetleg. Nem. Akkor napkelte. Ó, de szép. Na most mit csináljak? Elfogyott az Pip. összes fákjám. Na de jobb bent akadtam ebbe a lyukba. Na, itt vagyok. Elma. Nem tudom, hogy mit csináljak. Azok Nem tudom, ki volt az okos gyerek, aki követégetett. Követtégetett? Azt hittem, hogy követ téged. Ó, hogy itt valaki elsott. Jó, tudom, követégetett. Azért voltam. Nem tudom, hogy ki az, aki disznóhús égetett. Ja, azt te voltál. Én már éhes vagyok. Kell kaja? Nekem is van disznóhúsom, adok bele. Te most nem tudom kinyitni. Egy. Egy kicsit belaggolt. Ó, majdnem kupán vágtalak. Kösz. Ez tök üres. Nem. Ez lesz a szobámban. Minden lesz a szobámban, hallod? Ez én leszek Jackie Chan. Miért lennél te Jackie Chan attól még, hogy minden van a szobádban? Mert Jackie Chan az kell minősít, meg akar az megfélemlít. Kell az urit? Nem. Kapsz 2. Mondom, nem kell. Hol a chest? Nem. Tettem bele cuccot. Csinálok egy pincét. Csinálsz egy pincét? Egy pincét csinálok, ahol lesz fa. Oké. Tét. Ugye? Na, szerintem ennyi lett volna a videó. Találkozunk a következő részben. Sziasztok! Várjál! Ezt még megölöm. Lement a szívecskéje. Epic fight, F1, F1. Hú, de szép volt. Na, köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, remélem tetszett. Sziasztok! Ez mérgező. Sziasztok. Az alma.